Nagyvárosi Egyetemnek több évtizedre visszanyúló hagyományai vannak az ipari hátterű képzések terén. Már a 80-as években indítottunk olyan képzéseket a helyi nagyiparvállalattal, a Dunai Vasművel közösen, ahol úgy képeztük a hallgatóinkat, hogy a felsőfokú tanulmányaik mellett ipari gyakorlaton, szakmai gyakorlaton vettek részt a Dunai Vasműnél, a vállalatoknál. Aztán ugye 80-as évek után ezek az ipari hátterű képzések kicsit a háttérbe szorultak, azonban viszonylag hamar, már a 2010-es években újra elkezdtünk azon gondolkodni, hogy hogyan lehetne egyre intenzívebben bevonni azokat a nagy vállalatokat, amelyek itt találhatók a városban, illetve a régióban, a hallgatóinknak a képzéseibe, és akkor indítottuk el a duális képzéseinknek az elődjeit, amelyek gyakorlatilag arról szóltak, hogy a cégek bekapcsolódtak a hallgatók képzésébe az utolsó 2-3 fél évben, és különböző speciális tantárgyaknak az oktatásával, illetve a hallgatók részére szakmai gyakorlat nyújtásával és ösztöndíjakkal támogatták a hallgatóinkat. És amikor megjelentek a duális képzések, országosan is a törvényi háttér lehetőséget biztosította arra, hogy ilyen képzéseket indítsunk, akkor a mi egyetemünk is rögtön az összes olyan szakon, amelyen lehetett duális képzéseket indítani, elindította ezt a fajta akkreditációt, és gyakorlatilag 2015 óta nálunk is minden szakon gépészmérnök, anyagmérnök, mérnökinformatikus, gazdaságinformatikus, műszaki menedzser, illetve gazdálkodási és menedzsment szakon indítunk duális képzéseket. Ugye azt lehet mondani, hogy azóta, hogy ezek a képzések elindultak országosan, és már a felvételi tájékoztatóban is lehet róluk olvasni, azóta ezek a képzések egyre népszerűbbek. Nálunk is egyre többen választják ezt a képzési formát, és hát ezzel párhuzamosan nyilván az egyetemnek a duális képzési partnereinek a száma is növekedett, folyamatosan nő. Most már több mint 30 duális partnerrel dolgozunk együtt ezeken a képzéseken. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon vonzó képzési forma minden fiatal számára, hiszen amellett, hogy folytatják a felsőoktatási tanulmányaikat, lehetőséget kapnak arra, hogy ezzel párhuzamosan a képzési, a hagyományos felsőfokú képzési idő 80%-ának megfelelő időt a vállalatoknál töltsenek el, ott tényleg olyan feladatokat kapnak, olyan projektekben vehetnek részt, amelyek lehetővé teszik számukra, hogy már az egyetemi képzés mellett nagy ismeretre tegyenek szert a saját szakmájuk terén, és gyakorlatilag 3,5 év után, miután elvégzik az alapszakos képzésüket, akkor olyan szakemberekként tudnak a munkaerőpiacra lépni, ahol már nem csak 3,5 év elméleti tapasztalattal, hanem ugyanennyire megfelelő gyakorlati tapasztalattal is rendelkeznek. Nyilván emellett az is vonzóvá teszi ezeket a képzéseket, hogy a duális hallgatók ösztöndíjat kapnak folyamatosan a vállalatoktól, amely összegében is majdhogy nem egy fizetésnek megfelelő, és azért nyilván ez is egy attraktív tényező a duális képzéseknek a kapcsán. Az én véleményem az az, hogy egyre népszerűbbé válnak a duális képzések, egyre több hallgató választja ezt a képzési formát. Ha nem fog eljönni egy olyan időszak, hogy már szinte csak duális képzés lesz, de az biztos, hogy egyre hangsúlyosabbá fog válni, hiszen a nem duális hallgatóink is azt tapasztalják, amikor elvégzik az egyetemi tanulmányaikat, hogy már a friss diplomásoktól is kérik a cégek, a munkáltatók a tapasztalatot. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy nagyon népszerű képzési forma már most is, és még népszerűbb lesz a jövőben. 2015. szeptemberétől tudtuk megvalósítani a Dunaújvárosi Egyetemen a duális képzést, amelynek a menete a nevében is benne van, tehát duális formában hajtjuk végre a vállalatainkkal. Ezért a hallgatóknak is, mind a két félnek, mind a vállalatnak, illetve a Dunaújvárosi Egyetem felvételi eljárásának eleget kell tenniük. A felvi.hu-n a hallgatóknak jelentkezniük kell a Dunaújvárosi Egyetemre.
A Dunaújvárosi Egyetem szakát kell első helyen nappali tagozaton megjelölniük, és ezzel párhuzamosan jelentkezniük kell ahhoz a vállalathoz, akiknél a duális képzést szeretnék megvalósítani. Itt a felvételi során a vállalatoknál kell megtörténnie az eljárásnak, tehát a vállalathoz el kell mennie a hallgatónak személyesen, ott az ottani szokásnak megfelelő eljáráson részt venni, és amennyiben őt kiválasztják és megkapja a visszajelzést, hogy szívesen foglalkoznának vele duális hallgatóként, illetve ezzel párhuzamosan júniusban a ponthúzáskor kiderül, hogy a Dunaújvárosi Egyetem hallgatója is, akkor tud hozzánk beiratkozni, és szeptember 1-től hallgatói jogviszonyt létesíteni, illetve a vállalatnál aláírhatja már a hallgatói munkaszerződését. Ennek a két feltételnek a teljesülése esetén lesz a hallgató duális hallgató, és 3,5 évig vesz részt ezen a képzésen. Az egyetemi szorgalmi időszak alatt nálunk töltik az idejüket és folytatják a tanulmányaikat, mint a tanterv szerint kell teljesíteniük, és ezzel párhuzamosan a vállalati tanmenetnek megfelelően részt kell venniük a szakmai gyakorlaton, és a vállalatnál is el kell tölteni a megfelelő időt. Ezt követően az utolsó fél évben a szakmai gyakorlat és a szakdolgozatkészítés is a vállalatnál történik, és amikor a hallgató befejezi a tanulmányait, záróvizsgát tesz, akkor a diploma átadón már duális diplomát vehet át. Ez fogja majd számára bizonyítani azt, hogy ő duális szakon végzett, tehát tulajdonképpen közel 2 év szakmai gyakorlattal rendelkezik az a hallgató, akit friss diplomásként kikerül a vállalattól. Sok esetben a vállalatok azért valósítják meg ezt a duális képzést, hogy az utánpótlást kinevelhessék, és ezért nagy valószínűséggel az a hallgató, aki a duális képzésben részt vesz, akár már az adott vállalatnál, mint munkavállaló helyezkedhet el friss diplomásként. Tehát nem kell már állást keresnie, nem kell járni válogatásokra, hanem már egy megbízható jó munkahelyet tud magának szerezni, és ráadásul már mindenkit ismer ott, ahol el szeretne helyezkedni. Nagyon tudom tanácsolni a leendő hallgatóknak, hogy fontolják meg a duális képzésre való jelentkezést, mert az mellett, hogy szakmai gyakorlatot, szakmai tapasztalatot szereznek, a vállalatok mindent megtesznek azért, hogy saját magukhoz szoktassák a hallgatókat, és ezt mind anyagilag, mind pedig egyéb más lehetőségekkel próbálják megvalósítani, és egy nagyon jó közösségbe, illetve egy jó csapathoz tudnak tartozni. Remélem, hogy minél többen fognak hozzánk jelentkezni a Dunaújvárosi Egyetemre duális szakra. Utána néznek a duálisdiploma.hu oldalon, vagy akár a honlapunkon utána olvasnak, hogy milyen előnyei vannak annak, hogyha valaki egy duális képzést választ, és amennyiben bármilyen kérdésük van, nyugodtan keressék egyetemünket. Jó, az Ecotech Nonprofit ZRT a Dunaújvárosi Egyetem 100%-os tulajdonú nonprofit szervezete. Két fő üzletágat foglal magában, nagyobb részt az árbevételnek mintegy 2/3-át a műszaki szolgáltatások jelentik, különböző mérnöki feladatok, mérések, vizsgálatok végzése, kifejezetten különböző vállalkozások számára, illetve a felnőtt képzési terület, melynek én vagyok a vezetője, és hát a duális képzés során és a felnőtt képzési területen került sor két informatikus hallgató foglalkoztatására, illetve bevonására a munkánkban, illetve ebbe az oktatási formába. A két hallgató az online tananyagfejlesztési részlegünkbe került, hiszen informatikai alapokon áll az online tananyagfejlesztés, és ugye a felnőtt képzési tevékenységünknek egyik, de nem feltétlenül a legmeghatározóbb része, az online tananyagok fejlesztése. Ezek azt jelentik a mi számunkra, hogy különböző vállalatoknak elsősorban testre szabott képzési programokat állítunk össze, amelynek része egy meghatározott szoftverkereteken belül olyan tananyagok összeállítása, ami távoli eléréssel az interneten keresztül biztosít a hallgatók számára tanulási lehetőséget kényelmesen, amikor számukra éppen alkalmas. Különböző feladatok, dokumentumok, illetve videó, animációs
tartalékos anyagok elérhetők ezekben az oktatási anyagokban, melyben a két hallgatók, ugye ők már harmadévesek jelenleg, ugye lassan végeznek, és egy-két fél év után elérték azt a szintet ebben a tevékenységben, hogy már aktívan bekapcsolódtak különböző projektjeinkben. Így például a Miskolci Egyetemnek készítettünk egy képzési programot, amiből kivették a részüket, illetve például a Magyar-Dunai Kikötők Szövetségének egy nagyon testre szabott kikötő üzemeltetési képzési programot, aminek szintén egy jelentős része az online tananyagot jelentett, és számukra szintén ez egy lehetőséget biztosított, hogy egyre jobban belemélyedjenek ebbe a sajátos nyilván szoftver technológiát megismerésében, illetve ezeknek a technológiáknak az alkalmazásában. Úgyhogy azt kell mondanom, hogy kölcsönösen megérte számukra is én feltételezem, hiszen nekünk egy adott esetben rugalmas munkaerő bővítési lehetőséget biztosított, hát számukra pedig egy tanulási lehetőséget, amit én azt hiszem, hogy a tananyaggal, a tanult tananyaggal is, illetve hát a jövőben, ha ilyen területen kívánnának elhelyezkedni, akkor ott eredményesen tudják hasznosítani a nálunk szerzett ismereteket. Az Ecotech Nonprofit cégnél való tevékenységem rendkívül jó tapasztalat volt magában a felnőtté válásban is, mivel nem csak hogy egyetemre járok, hanem emellett munkatapasztalatot szerzek, és rendkívül jó pénzkeresési lehetőség is. Maga a munka során különböző keretrendszerekről ismerkedtünk meg, amelyeket később a munkahelyemen is hasznosítható tudását tudok alakítani. Maga az Ecotechnél való tevékenységem a tanulmányomat egyáltalán nem hátráltatta, mivel magával a vezetőséggel meg lehetett egyezni, hogy olyan időpontokban kelljen bemenni dolgozni, amely nem keresztezi a tanulmányaimat, ezáltal rendkívül jó időbeosztást tudtam magamnak összetenni. Magán az Ecotechen belül tananyagfejlesztéssel foglalkozok, amely lefed minden nemű tananyagot, amit online meg lehet találni az egyetem hallgatói számára. Ebbe beletartozik különböző Word fájlok, PDF-ek, PowerPoint bemutatók, ezeknek a szerkesztése, készítése, vágása, valamint az Ecotech által elfogadott különböző megbízásokban is részt vettünk, például MÁV-hajózás ügyi tananyagjának készítése és szerkesztése.